megvilágít mindenféleképpen az eset, hogy nem veszélytelen dolog az, amit a tűzoltók csinálnak. Lehet, hogy a hétköznapokban az emberek beszélnek erről, lehet, hogy talán valahol megfordul a fejükbe. De egy tűzoltó mindig úgy jön be szolgálatba, hogy lehet, hogy nem fog tudni hazamenni. Attila! Maradjatok itt! Itt legyetek tartalékba, jó? Ők azok a tűzoltók, akik az életüket áldozzák bárkiért.